másik végén állok a vonalnak, ott, ahol kiadni fogják a gyógyszert a gyógyszertárak, ezért a feladat is sokkal egyszerűbb, viszont a gyógyszertárak számossága miatt más jellegű problémákat vet fel. Sikerült. Az első diának a nagy előnye, hogy rögtön ki is hagyhatjuk, mert ez már elhangzott. Annyitra hívnám föl csak a figyelmet, hogy ha megnézik a dátumokat, azért látható, hogy Európa azért elég régóta foglalkozik ezzel a témakörrel. Az első dátum az nem is szerepel, és talán Zoltánnál volt fönn az egyik dián, hogy 2001-ben vannak ennek a rendszernek az ős rendeletei. És nagyon sok tapasztalat gyűlt össze Európában, amikből nagyon sokat át fogunk venni nyilvánvalóan, de ez a 3 év, ez nagyon szűknek látszik szerintem. Nézzük meg először, hogy is néz ki a gyógyszertári piac. Jelen pillanatban Magyarországon 2333 gyógyszertár van, ez az ANTS-nek a weblapjáról néztem le. Vannak fiók gyógyszertárak, 671 darab, van 107 intézeti gyógyszertárunk, ez gyakorlatilag a kórházakat jelenti, és van 222 kézi patika, hogy ez miért lényeges, erről később majd még lesz szó. Ez körülbelül 3300 végpontot jelent, de kiadási pontot, tehát ahol ténylegesen a gyógyszereket kiadják a betegnek, az körülbelül 6000 egységet jelent, ez 6000 számítógép, 6000 szkennerrel, így kell elképzelni. Vannak gyógyszer nagykereskedők, nem tudom a pontos számát, én odaírtam, hogy 14-nél biztosan több, mi 14-jel állunk elektronikus kapcsolatban, onnan hoztam ezt a számot. A gyógyszertári informatikai szolgáltatók száma 7, tehát belőlünk úgymond nincs túlságosan sok. Mi azért úgy gondolom, hogy boldogulni fogunk ezzel a feladattal, de az egyes problémákat minden egyes gyógyszertári informatikai cégnek önállóan kell megoldania, és nyilván ebből adódóan lesznek a megoldások között eltérések. Engedjék meg, hogy a cégünket bemutassam egy picit egy dia erejéig. Ez egy 27 éve működő vállalkozás, 280 gyógyszertár a partnerünk. Van egy másik területünk, nem csak gyógyszerrel foglalkozunk, tömegétkeztetésre is készítünk szoftvereket. Körülbelül 500 felhasználónk használja a rendszerünket. Jelenleg a cégnél 35 kollega dolgozik, egy közel 500 milliós árbevétel adatunk van. Mindig is szerettünk korszerűek lenni. Felírtam néhány állomáspontot, amit a cégünk ért el. Mi készítettünk először Windows-os patikai rendszert például még 2001-ben, de ezeket nem fogom most felsorolni természetesen. És hát a legutolsó ilyen innovatív fejlesztésünk az egyedi dobozonkénti gyógyszerazonosításnak az illesztése. Azért kezdtünk bele ilyen korán ebbe a feladatba, mert úgy gondoltuk, hogy ez a 3 év, ez szűkös lesz. És próbálunk elébe menni azoknak a problémáknak, amikkel majd találkozni fogunk a 3 év során. Azt már látjuk, hogy nem terveztük el magunkat, valóban szükség lesz a 3 évre, hogy ez egy jól működő rendszer lehessen. Ezt az ábrát az IG-től kaptam kölcsön, az IG-t a megvalósításban a partnerünk. Ő az egyik olyan szolgáltató Európában, aki a Blueprint rendszert szállíthatja. Láthatják, hogy a gyökerek azért 2003-ra, tehát elég távolra nyúlnak vissza. Az IG-t kezdetben egy pilot projektet hajtott végre Angliában, majd később 2006-2007-2008 években kezdte meg az első valódi működő rendszer a működését Belgiumban, Görögországban és Olaszországban. Jelenleg ott jutottunk oda, és akkor egy következő ábra mutatnám, hogy 14 országban működik jelenleg a rendszer, nem teljes körűen, de ezekben az érintett országokban működik. 12 országban áll bevezetés alatt, és 4 országban történnek előkészületek. A 14 működő országban azért hozzátenném, hogy egy pici csalás van, vagy marketing az IG-t részéről, mert ebben már Magyarországot is beleszámítják, holott tudjuk, hogy itt azért még inkább csak technikai tesztekről van szó. Viszont a kiadási pontoknak a száma Európában elég tekintélyes, jelenleg 38.814 kiadási végpont működik. Ez tegnapi adat, tegnap kérdeztem meg az IG-től. A rendszert, amikor létrehozták az IG-nél, most az IG-ről beszélek,
akkor úgy tervezték, hogy 4000 tranzakció zajlódhat le másodpercenként várhatóan. A jelenlegi csúcs terhelés az 1000 tranzakció, tehát vannak még tartalékaik. A február hónap tényadata az, hogy 77 millió tranzakciót hajtott végre a rendszer, ez egy tekintélyes szám. Hát mi a 383 ezer tranzakciónkkal eléggé a sor végén állunk. Technikai szakembereknek érdekes lehet, hogy az adatbázis válaszidő az 9-12 millisekundum körül mozog, viszont a rendszer teljes válaszideje, tehát amíg a gyógyszertárból bemegy a lekérdezés, majd a válasz visszaérkezik a gyógyszertárhoz, az minimum feltételként 300 millisekundum van meghatározva, de azt tudjuk, hogy már itt Magyarországon is sikerült 220 millisekundum alá menni átlagosan. Azt a kis grafikont, amit látnak, azt tavaly novemberben készítettük, amikor elindítottuk a rendszert először 3 gyógyszertárral, akkor még elég rossz válaszidőket produkáltunk, aztán ez folyamatosan javítható volt a rendszernek a finomításával. Hát a rendszer működésére egy olyan ábrát fogok mutatni, amit szerintem már más dizájnnal, más dizájnelemekkel láttak mindkét megelőző előadásban. Én sokkal egyszerűbben vázoltam fel a rendszert. Van ugye a gyártás, van ez az európai hub, van a nemzeti adatbázis, és vannak a gyógyszertárak a végpontokon. Egy videót szeretnék mutatni, amivel azt szeretném demonstrálni, hogy egy pillanat, talán egy egér lesz itt valahol. Azt szeretném demonstrálni, hogy hogyan is működik a rendszer egy gyógyszertárban. A videó minőségére elnézést kérek, én voltam az operatőr, rendező és a vágó. Ezt a Quadrobyte-ban készítettük. Leolvassuk itt még QR kódokat, datamátrix kódokat. A videón azt látják, hogy a válaszok megszülettek, itt látják, a kis egérrel kattint rá épp a kollégám. A válaszok szinte online azonnal ott vannak. Ezek az ablakok, ezek a lila, barna és egyéb ablakok, ezek már az ígétnek a válaszai. Tehát ezeket nem a programunk jeleníti meg. Hát ennyi volt a videó. Ezt a sebességet szerettem volna demonstrálni vele, hogy mégis milyen gyorsan működik a rendszer, és hogy kell elképzelni. Ugye nem láttunk semmilyen különleges dolgot, aminek a gyógyszertárban történnie kell. Tulajdonképpen kimondhatjuk azt, hogy a gyógyszerész feladata, hogy leolvassa a gyógyszer vonalkódját ugyanúgy, ahogy eddig. Mert hát eddig is leolvasták a gyógyszer vonalkódját, bár ez nem teljesen kötelező egy gyógyszertárba, de azért 90%-ban úgy gondolom, hogy leolvassák a doboz vonalkódját. Azok, akik nem olvasták le a doboz vonalkódját, hanem valahogy a számítógépben kikeresték egy cikktörzsből, entert ütöttek rá és kiválasztották a cikktörzsükből, azok a rendszer bevezetésével változtatni kénytelenek a folyamaton, kötelezően le kell, hogy olvassák majd ezt a vonalkódot. Erről a 2D-s vonalkódról talán annyit érdemes még tudni, hogy ez 20%-os sérülésig nagy biztonsággal olvasható, tehát a gyógyszertárakban várhatóan nem fog fennakadást okozni az, hogy nem tudják leolvasni a vonalkódot. Ugye itt ezen a ponton ezzel a kérdéssel fontos foglalkozni. A gyártóknál is gond természetesen, ha nem tudják leolvasni a vonalkódot, de nem áll ott a beteg, aki üti az asztalt. A patikában viszont kezelni kell ezeket a helyzeteket, és mivel a gyógyszert ki kell adni a betegnek, ezek a problémák fennakadásokat okozhatnak, amikre készülni kell. A visszaadott információkról szeretnék még pár mondatot. Azt az információt kaphatjuk vissza a rendszerből, hogy a gyógyszer nem ismert a rendszerben, a gyógyszert már expediálták, kiadták már, a gyógyszer visszahívással kapcsolatos adatok jelenhetnek meg, közeli lejáratra történő figyelmeztetés is megjelenhet, és egyéb opcionális információk is megjelenhetnek a rendszerben. A lejáratra való figyelmeztetésre térnék egy pillanatra vissza, itt az előbb volt egy ilyen kérdés, hogy vajon a státusát átállítják-e automatikusan a rendszerben az adott doboznak. Nem tudom, hogy hogyan fog működni a valóságban, majd a gyakorlatban, de úgy gondolom, hogy itt státuszállításra nem is feltétlenül lesz szükség, hiszen a lejárati időt tartalmazni fogja a kód tudomásom szerint. Tehát a rendszerek azonnal fogják tudni jelezni nem csak a közeli lejáratot, hanem azt is, hogyha a doboznak a lejáratán túl vagyunk, és akkor nyilván a gyógyszertár ezt nem adhatja ki.
Az egyéb opcionális információkra szeretnék egy diát mutatni. Egy kis csalás van a dologban, mert a rendszer ma még nem ad magyar nyelvű tájékoztató anyagokat, ezért magyarosítottunk egy ilyen tablót. Ezt egy belga rendszerből kopiztam ki. Ez egy létező üzenet egyébként, csak nem magyar nyelvű volt eredetileg, de körülbelül így kell elképzelnünk azt, amikor a gyártó valamilyen plusz információt közölhet a gyógyszerésszel a termékéről. Ezek lehetnek friss információk, vagy valamilyen új információk, amik a termékkel kapcsolatban megjelennek, és még nincsenek benne a beteg tájékoztatóban. Vagy esetleg a gyógyszerésznek szóló információk. Szerintem túlmentem egyel. Igen. Hát a fejlesztéssel hogy állunk? A QuadroByte elkészült ezzel a fejlesztéssel még 2015. szeptemberében, és az IG-t az minősítette a megoldásunkat. Erre szükség volt, ez egy egyhetes minősítési folyamat volt, és rengeteg hibára derült fény. Akkor 3 gyógyszertárban kezdtük el a rendszernek a működtetését, ma már jelen pillanatban 159 gyógyszertár használja a rendszert. Azt el kell mondanom, hogy ez a rendszer nem teljes körűen használatos. Jelen pillanatban még nincsenek 2D-s kódok a termékeken, ezért nem egyedi gyógyszerenkénti azonosítás folyik, csupán technikai tesztekről van szó. Leolvassuk a gyógyszernek a jelenleg használatos, hagyományos vonalkódját, ezeket beküldjük vizsgálatra az IG-t szerverére, és a szervertől mindig azt a választ kapjuk, hogy minden rendben van. Tehát semmilyen információ nem megy még a rendszeren. Viszont ez lehetőséget ad technikai tesztekre, hogy erre miért van szükség, és ezt miért tartjuk nagyon fontosnak, arra a végén majd még visszatérnék. Nem véletlenül erőltetjük azt, hogy a gyógyszertárakban tömegesen vizsgálhassuk a rendszernek a működését. Gyakorlati tapasztalataink azok, hogy nem lassítja a munkát a gyógyszertárban. Azok a gyógyszerészek, akik használják a rendszert, szinte nem is tudnak róla, hogy ez létezik. Pedig ott van a rendszer, működik. Igaz, hogy mindig csak zöld pipákat jelenít meg, és azt mondja, hogy minden rendben van, de nem akasztja meg a folyamatokat, nem kell várakozni. A válaszidők azok az elvárások szerintiek. Amikor ezt a 190 millisekundumot írtam, akkor még csak 3 gyógyszertár működött, most azóta ez egy picit romlott, most 220 millisekundum környékén járunk, de még biztosan fogunk tudni faragni rajta. Viszont úgy tűnik, hogy ez a sebesség, ez a válaszidő, ez országonként változik. Tehát vannak ennél rosszabb helyzetben lévő országok, és vannak jobbak is. Ez feltételezem, hogy az infrastruktúrával függhet össze. Azt kell még tudni, hogy a gyógyszertárakban a vonalkód olvasók cseréjére lesz szükség. Mivel 3 év áll erre még rendelkezésre, én úgy gondolom, hogy ez nem fog igazán nagy anyagi terhet jelenteni a gyógyszertáraknak, mert szép lassan kopnak ki a régi hagyományos vonalkódolvasók, és már mi is azt javasoljuk a gyógyszertáraknak, hogy a 2D vonalkód képes vonalkódolvasókat vegyék, amik most még ugyan egy picit drágábbak, de már nem is olyan sokkal. A dobozonkénti gyógyszerazonosítás technikai adataiból villantanék fel párat. Ez az utolsó 7 napnak a tényadata. Ezt most kaptam az IG-ből 1 órakor, tehát ennyire friss és meleg. Azt már említettem, hogy 159 gyógyszertárból jöttek össze az adatok. A vonalkód leolvasások száma ebbe a 7 napba 383 ezer volt. És az átlagos válaszidő az 213 millisekundum, tehát 0,2 másodperc. Ezért nem veszik észre a gyógyszerészek, hogy itt bármi is történik. Ezt úgy kell érteni, hogy amikor leolvassa a vonalkódot, elmegy a kérdés az IG-t szerverei felé, hogy milyen útvonalon, azt pontosan nem tudom megnevezni. Ugye most még nincs nemzeti adatbázis, vagy nincs nemzeti rendszer, nyilván egy tesztrendszerről van szó, ami az IG-nél működik, és a válasz visszaérkezik a patikába 0,2 másodpercen belül. Beszéltem már arról, hogy miben kell változtatni a gyógyszertár működésében a rendszer használata esetén. Szeretném kiemelni, hogy nem kell változtatni. Azonban vannak olyan esetek, amik befolyásolni fogják a gyógyszertárnak a működését, és erről azért pár szót majd mondanék még egy dia erejéig.
Hát tulajdonképpen a legfontosabb erről a diáról az, hogy a gyógyszerészeknek egy pluszt is hoz a rendszer, mert a gyógyszer kiadás biztonságát lényegesen fogja növelni, tehát a kivont gyógyszerek és a lejárat azonnali figyelmeztetésére fog lehetőséget adni, és ez szerintem nagyon nagy előny. Ma is figyelik a lejáratot a gyógyszerészek a gyógyszertárakban, de ez egy olyan figyelés, ahol nem veszik kézbe minden egyes gyógyszert olyan szempontból, hogy megnézik rajta a lejáratot. Tehát egy picit az informatikai rendszer és a saját üzemeltetési gyakorlatuknak vannak kiszolgáltatva, mivel a rendszer FIFO elven kezeli a gyógyszerészeket, tehát a gyógyszereket. Az utoljára bevételezett gyógyszert adja ki utoljára, és a nagykereskedőktől megkapott elektronikus lejárati információkat figyeli. Ezért látható, hogy a rendszerben van bizonytalanság. Ha a gyógyszerész nem a sor végére rakja be a legutoljára kapott gyógyszert, akkor nem biztos, hogy azt fogja a sorrendben kiadni, amit a gép gondol, és ezért nem biztos, hogy 100%-osan pontos lesz a lejáratnak a figyelése. Ez egy nagyon fontos dolog a gyógyszerkiadás biztonsága szempontjából, és úgy gondolom, hogy itt egy nagyon nagy előnnyel fogunk találkozni. Azt nézzük még meg, hogy milyen olyan üzemeltetésbeni változtatásokra lehet szükség a gyógyszertárban, amit a rendszer indokol. Jelen pillanatban is alkalmaznak már a gyógyszertárak egy olyan funkciót, amit úgy hívunk, hogy gyógyszer átvétel. Az áru átvétel során a gyógyszertár megkapja a nagykereskedőtől a számlát, papíralapon vagy elektronikusan, és összeveti azzal a doboztartalommal, amiben megkapta a gyógyszereket. Erre minőségbiztosítás miatt van szükség, és ezt minden gyógyszertár csinálja. Nagyon sokan manuális módszerekkel, tehát odaáll egy asszisztens, és egyenként kézbe veszi a gyógyszereket, és kipipálja a papíralapú számlán, hogy tényleg azt az árut kapta-e. Egyre többen használják ennek az elektronikus változatát, mert már van ez is nyilván, amikor egy vonalkódolvasó előtt húzzák át az összes gyógyszert, és a program számolja meg, hogy mennyi áru érkezett, és összeveti a számlán szereplő mennyiséggel, és jelzi, ha eltérés van. Miért fontos ez nekünk? Azért fontos, mert ha ezt a funkciót használja a gyógyszertár a jövőben, akkor már az áru átvételkor megtörténik a gyógyszereknek az ellenőrzése. Tehát ha kivont termék kerül a gyógyszertárba, vagy valamilyen visszahívásról van szó, az már az áru átvételkor ki fog derülni. És miért fontos ez? Két okból. Egyrészt, amikor a beteggel szemben áll az asszisztens és odaadja a gyógyszert, a beteg türelmetlen és nem fog várakozni, ha bármilyen fennakadás történik. Így jóval kevesebb negatív szituációt kell majd lekezelni, hiszen már az áru átvételkor kiderül, ha valami probléma van. A másik ilyen szituáció, ez csak egy példa a sok közül, a kézipatikáknak a kezelése. A kézipatika az egy speciális helyzet, amikor a gyógyszertár a házi orvosnak ad át gyógyszert azért, hogy neki is legyen valamilyen készlete, hogyha a betegnek sürgősen kell átadnia valamilyen gyógyszert, akkor legyen nála. Nyilván ilyenkor az orvosnak nincs informatikai rendszere, amivel a gyógyszer átadásakor ellenőrizze a gyógyszert. A gyógyszertár át fogja adni az orvosnak, megtehetjük, hogy akkor fogjuk ellenőrizni és kiléptetni a gyógyszert, amikor az orvosnak átadjuk, viszont nem biztos, hogy ezt az orvos azonnal fel fogja használni. Van egyfajta visszacsatolás, mert amikor az orvos átadja a gyógyszert a betegnek, ezt valamilyen módon visszajelzi a gyógyszertárnak, tehát lehet tudni, hogy ténylegesen mikor történt meg a gyógyszernek a kiadása. Egyébként a gyógyszertár ekkor fogja majd rögzíteni, és ekkor fog nyugtát vagy számlát készíteni a tranzakcióról. Viszont ha utólag ellenőrizzük, tehát a kiadást követően ellenőriznénk a gyógyszernek a státuszát, annak a doboznak a státuszát, az nem biztos, hogy szerencsés lehet érteni a dolgot. Több ilyen példa is van a gyógyszertár üzemeltetési gyakorlatában, még keressük mi is ezeket a problémás eseteket.
Még amiről szerettem volna beszélni pár mondat erejéig, az az informatikai rendszer hibáira való felkészülés fontossága. Abba az esetben, hogyha az informatikai rendszer egyáltalán nem működik, arra az esetre nem igazán tudunk jó megoldást adni, bár meg kell jegyezni, hogy ha az informatikai rendszer nem működik, akkor a gyógyszertárak általában beszoktak zárni, mert annyira sok rendszert, részrendszert üzemeltetnek, hogy egyszerűen képtelenség informatika nélkül kiszolgálni az elvárásokat. Hogy mondjak egy példát, a közgyógy elektronikus pénztárcának a kezelése is abszolút online módon működik, tehát ha nem működik az informatikai rendszer, egy közgyógyos betegnek a gyógyszerét egyszerűen nem tudjuk kiadni, mert nem tudjuk leellenőrizni, hogy van-e az elektronikus pénztárcáján pénz. De tegyük fel, hogy nem az a helyzet, hogy nincs áram a patikában és nem működik a rendszer, ez lesz a kevesebb problémát okozó szituáció. Viszont mi van akkor, hogyha a rendszer részben működik? Például az informatikai rendszer működőképes, de nincs internet kapcsolat. Ez is egy elképzelhető szituáció. Ilyen esetben a jelen helyzetben a dobozonkénti azonosítás esetén valószínűleg jó megoldás lesz az, hogy az informatikai rendszer tárolja a kiadott gyógyszereknek az adatát, és amikor majd lesz internet kapcsolat, akkor ki fogja léptetni ezeket a gyógyszereket. Viszont felmerülhetnek üzemelési problémák az internet miatt. Mert mi van akkor, hogyha az internet kapcsolat az van és működik, de nem feltétlenül jó minőségű. És erre volt egy pici utalás az előző előadásban, hogy a nagykereskedők is foglalkoznak avval a témával, hogy milyen internet kapcsolatra lesz szükség. Számukra ez egy egyszerű problémának tűnik, mert egy-egy telephelyet kell ellátni jó minőségű internet kapcsolattal. De a patikák esetében látták, körülbelül 3300 patikáról van szó, nem biztos, hogy minden patikában jó minőségű internet, megbízható internet kapcsolat áll rendelkezésre. Mi el is kezdtünk ezért egy felülvizsgálatot a patikáknál, hogy milyenek azok az internet kapcsolatok, amikkel rendelkeznek, és megdöbbentő eredményekre jutottunk. Pontosan azt tükrözi, amilyen internet kapcsolatokat használnak a patikák. Egyszerű háztartásba szánt internet kapcsolatokat kötöttek be a gyógyszertárakba, amivel a jelen pillanatig nincs is baj, hiszen nem egy online rendszert üzemeltetnek rajta, hanem adatokat töltenek le és föl időnként a gyógyszertárból. Ha éppen nincs kapcsolat, akkor mi megcsináljuk fél óra múlva. De ha a beteg ott áll a gyógyszerésszel szemben, akkor ennek a rendszernek működnie kell, legalábbis az idő nagy részében működnie kell. Érezzük azt, hogy itt nagyon nagy bizonytalanság van, és ez biztos, hogy a patikáknak költségnövekedést okozhat az elkövetkezendő időben. Mi egy fél év múlva valószínűleg már látni fogjuk azt, hogy ezek az internet kapcsolatok hogyan szolgáltatnak adatot, mennyire megbízhatóan működnek, és ha negatív eredményt kapunk, akkor bizony itt lehet, hogy fejlesztésekre lesz szükség, amire még nem számítanak a gyógyszertárak. Ez viszont már nem egy egyszeri beruházás lesz, egy 2D szkennernek a beszerzése, hanem egy esetlegesen sokkal drágább internet kapcsolatra való előfizetés, ami viszont egy rendszeres költség. Hát én körülbelül ennyit szerettem volna elmondani a gyógyszertárakról. Köszönöm szépen!